Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mi az, amiről nem mond semmit, vagy mi az, amit gondol, mi az, amit érez. Úgyhogy meg is nézzük, vele is kezdünk, hogy mi a helyzet ezzel a szeretett személlyel, mit tudhatunk meg róla, hogy van ő, mi van vele, mi van ezzel a szeretett személlyel. Mi a helyzet a szeretett személlyel? No, hát megrögzött szokásaival úgy látszik, hogy fel kell hagyni, vagy legalábbis változtatni kell rajta. Időről időről lehetséges, hogy erre valamiféle ösztökélés kap, mástól is kaphat rá, például a környezetéből, hogy felszólítják, hogy na ezt most már ne csináld tovább, vagy finomabb, vagy még durvább módon, de úgy látom, hogy ennek hatására ő bizony elkezd változtatni az mondjuk, ahogy így szokták mondani, komfortzónáján, valójában ez az ő szokásvilága. Na, megnézzük itt az utazást, hogy mi az, amiben ő éppen megéli a változást, mit változtat. Elképzelhető, hogy néhány dologra rájön arra, hogy mi van azoknak a korábbi gondolatainak a hátterében, amit ő igaznak hitt. Ez a ilyen felismerések időszaka is lehet, amit nem csodálkozok, hiszen most pontosan ilyesmi energiák vannak, amik ezt támogatják, hogy lássunk már a függöny mögé, és lássuk már mi van a háttérben, és hogy ne éljünk ilyen álomvilágban. Ugye a Neptunusz elhagyta a halak jegyét, és ott hajlamosított arra, hogy ködösséget hozzon, álomvilágot teremtsen körülöttünk, és ahol úgy szépen el is tudtunk lenni, de most, hogy átment a cselekvő Kós jegyébe, átért oda a zodiákusban, ott viszont ott is tud ilyen ködösséget előidézni, viszont nem az érzelmek területén, hanem ott például arra kell figyelni, hogy milyen cselekedeteket csinálunk, hogy az tényleg jó eredményt fog elhozni, vagy pedig óvatosabbnak kell lenni. Minden esetre a gondolataink és az érzéseink terén az biztos, hogy egy sokkal jobban ráláthatunk a dolgokra, és ő ezt ilyen állapotot él meg most. Na, megnézzük még itt az örvendezést, hogy milyen szokásokról van itt szó, amiben ő akadályoztatva volt. Lehetséges, hogy ő így bizonyos életterületeit, vagy bizonyos dolgait ahhoz kötötte, hogy arra van-e elég pénz, vagy hát ugye ez lehetséges, hogy mondjuk olyan ruhákat vett, vagy olyan elvárásai voltak a ruhák, autók, egyéb dolgok terén, ami hát nem az olcsó kategória volt, és minthogyha ezen a téren is például ő neki felnyílna a szeme, kinyílna a szeme, és ráébredne arra, hogy bizony itt változtatásra van szükség, mert lehet, hogy most a pénzáramlás van akadályoztatva, ami általában azért van, hogy elgondolkodjunk, hogy mit is csináltunk eddig, de bármilyen más értékről lehet szó, nem csak azt, amit most én példaként hoztam, tehát az ő értékrendjének a felülvizsgálatát mutatják a lapok, és ennek az átalakulása van éppen folyamatban.
pontosan azért, amit mondtam az előbb, hogy már az érzelmek és a gondolatokról a lila köd kezd lehúzódni, és kezdi meglátni azt, hogy milyen a környezete, milyen az ő gondolkodása. Na megnézzük akkor, hogy ez a szeretett kedves hogyan gondol a nézőre, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban, milyen gondolatai vannak, hát rengeteg gondolata van, az biztos. És még kérek szépen, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban. Hát, ami biztosan nagyon sokat gondolkodik, hogy találkozni. Szeretne találkozni veled, szeretné azt úgy minden szinten megélni ezt a találkozást, és ezen rengeteget jár az esze. Megnézzük a gondolatait. Újabb és újabb ötlete van, amit újra és újra elvet. Egy stabil pont van, hogy te ott vagy az ő gondolataiban, bár amiért elveti a gondolatait, mögött az a bizonytalanság van, hogy hát ha mégsem vagy te neki ott biztosan. Megnézzük még a találkozást, a látogatásra kérek szépen. Egyes esetekben vagy a fizikai távolság, vagy az eltávolodás az, ami nehézséget okoz szerinte, az ő gondolatai szerint, viszont valójában az, hogy ő nem akar, vagy nem tud úgy kommunikálni, ahogyan az optimális lenne, vagy ahogyan az szükséges lenne itt a jelen szituációban, és ez a kommunikációs nehézség az, ami valójában akadálya a kettőtök találkozása között. Az a kommunikációs nehézség, hogy nem meritek kimondani, vagy ő nem meri kimondani, ami benne van, nem meri felvállalni a saját gondolatait sem. Veletek kapcsolatosan ugye itt látható az, hogy jön egy szuper ötlet, és aztán elveti, ha mégis megtartaná, akkor azért bizonytalanodik el, hogy akkor ehhez ti mit szóltok. Tehát így aztán utána elkezdi ezt, akár azt is, hogy rátökkeni, hogy ti miattatok bizonytalan, mert ti nem adtok elég egyértelmű választ, vagy ti vagytok azok, akik túlságosan rámenősek. Tehát minden esetre én azt érzem, hogy ő még nem viselkedik felnőttként, ő még nem vállalja fel a saját gondolataiért sem a felelősséget, és megnézzük akkor, hogy legalább az érzéseiért vállalja el, azt képes-e. Úgyhogy a kérdés az, hogy ez a szeretett, kedves, szeretett személy mit érez a néző iránt, ez a kérdés, mit érez a néző iránt, ez a szeretett személy, mi az, amit ő érez, mi az, amit ő érez. Hát itt az látszik, hogy ő bele van betegedve abba, hogy találkozzatok. Tehát az ő érzései most körül járnak, még akkor is, hogyha ez időnként kicsit elcsendesedik, mégis ott van. Na nézzük akkor megint a látogatást középen, hogy milyen érzésekkel van ez a téma iránt. Hatalmas reményekkel van, hogy egyszer mégiscsak összejön. Na nézzük a betegséget, hogy akkor meg miért nem. Vagy mi a baj itten.
Hát tudjátok, ez most, ahogy ezt így raktam ki, az jutott eszembe, hogy így ideig én is tévedésben voltam azon a téren, hogy például egy vízöntő Vénuszú személy az nem igazán mer elköteleződni, az fél az elköteleződéstől, és mostanában fordult vagy változott bennem is az a dolog olyan szinten, hogy nem is biztos az elköteleződéstől fél, hanem attól a rengeteg érzelemtől, ami egy kapcsolatnak való megnyílás rászakad. Tehát valójában, amit nagyon sokan azt mondják a vízöntőre, hogy hideg-rideg, és fél az elköteleződéstől, amögött az van, hogy ő fél a saját reakcióitól, hogyha ő beleengedi magát egy érzelembe, egy kapcsolatban, akkor az őt megfojtja, az abba ő belesüllyed. És valójában itt is ezt látom, hogy ő abba betegszik bele, az érzelmébe, és amikor ezt így magába néz, és elképzeli, hogy ennek milyen következménye lenne, és ez hogy hogyan, akkor ez szinte már függőségé változik, hogy ezt hogyan tudja elképzelni, tehát ez így amit az előbb is mondtam, hogy ő megretten attól, hogy mit vált ki benne, amikor ő megengedi magának azt, hogy ő szerelmes legyen. És azért mondtam, mert hogy itt például ezzel látom párhuzamot is. Lehet, hogy nem a vízöntőben van a Vénusza, de ettől még mások is megélhetik ugyanezt az érzést, vannak más kombinációk is, csak most például ez jutott eszembe, valószínűleg azért, mert itt van a legjobban a fejemben ezzel kapcsolatosan ez az érzés leírva, és én mindig azt tolmácsolom, amit kapok, és ahhoz kapcsolódóan a bennem lévő emlékeket és érzéseket. És itt ehhez most ez jött, hogy ő egy ilyen nagyon mély érzelmet él meg, de olyan félelemmel attól, hogy ő szembesüljön ezekkel az érzésekkel, ami megakadályozza azt, hogy ti találkozzatok, de mérhetetlenül vágyik rá, és ez a mérhetetlen vágyakozás fog elvezetni őt oda, hogy meri majd vállalni a kockázatot. De megnézzük, hogy mikor meri vállalni, hogy a következő néhány napban meri-e vállalni. Tehát a kérdés az, hogy mire számíthat a néző ettől a személytől a következő néhány napban, egy hétben, mire lehet számítani ettől a személytől, mire lehet számítani ettől a személytől a következő néhány napban, egy hétben. Hát a vágyai azok erősödnek és állandóan készenlétben tartják, ugyanakkor pedig az elméjével még mindig ott tart, hogy félelemben van, hogy nem lesz ebből semmi, illetve mármint a kettőtök kapcsolatából, illetve lehetséges, ahol ez szóba jöhet, hogyha van neki egy meglévő kapcsolata, akkor fél, hogy abban a kapcsolatnak a mintájára a veled való kapcsolata sem alakul jól. Na nézzük ezt a féltékenységet. Hát igen, tehát amit az előbb mondtam, hogy bizony ott nem az elköteleződéstől fél, hanem attól az érzelmi, túláradó érzelmektől, és attól, hogy itt megint csalódni fog, úgy, ahogy itt ebben már megtörtént korábban, és ez az, amit a következő időszakban őt nyomni fogja. Na nézzük a kevés pénzt. De hát feltehetően azért fogja ez őt nyomni,
hogy végre merjem már másképp beszélni, másképp gondolkodni, másképp kommunikálni, mint ahogy azt eddig megszokta, mint ahogy azt eddig csináltam, mert az az út nem járható a számára, viszont amit az előbb is láttunk, ott a másik verzió az számára egy ingovány, amit ő nem mer egyelőre bevállalni, viszont itt a nyomás rajta lesz. És ezen fog állandóan járni a feje, azért is, mert például az égi energiák ezt önálló szorgalmazzák, és erre lehet számítani. És most itt szeretném elmondani azt is, hogy köszönöm, hogy itt vagytok, és meghallgatjátok a videókat, és időnként szóba hozok így az asztrológiával kapcsolatos átfedéseket is. Az én véleményem szerint sokkal, vagyis hogy az egész energia az mindenféle szinten működik, mind a kártyák szintjén, mind az asztrológia, mind a pszichológia, és minden más szinten is, és mindegyik összekapcsolódik, de még az antropozófia, az asztrozófiával is, és azt tapasztalom, hogy az asztrológiát rengetegen tanulják, viszont amikor már magasabb szintre léphetnének, akkor ott egy-egy kisebb nehézség miatt elakadnak, és akkor így ez megakadályozza őket abban, hogy nagyon is jó asztrológ, tehát jól tudják olvasni a képeket, és én már közétettem a weboldalon, hogy akinek recepcióval, direkciókkal, időpontosítással, tehát a születési időpontosítással kapcsolatosan, szolár, lunár, horoszkópokkal, tehát ez a éves előrejelzésekkel kapcsolatosan vannak elakadásai, azoknak így összefüggéseiben is korrepetálást vállalok, nem annyira, mint amennyire mondjuk az asztrológusok, tehát akik ebből élnek. Én nekem nem az a feladatom, hanem az a feladatom, hogy tovább segítsem azokat, akik valahol elakadtak, megálltak, úgyhogy ezért is mondom el itt, mert tudom, hogy sokan nézik, olyanok is, akik tanultak már asztrológiát, de valahol nem értettek egy pici apró dolgot, és azon kell átsegíteni őket, és akkor én ezt szeretném. Úgyhogy akinek ilyen kívánsága van, az is nyugodtan kereshet, a leírásban megtalálható elérhetőségen, és akkor ott meg tudjuk beszélni, de bármilyen más ilyen egyéni kirakások tekintetében is tudtok keresni. Ajánlom figyelmetekbe a tagságot, ahol viszont a belső gyermek és a kapcsolati traumák, az elengedéssel összefüggésben is tudtok keresni, de ott ezek mellett benne van egy 20 perces videó is, a harmadik szintű, és egy minimum 1 órás beszélgetés a legfelsőbb szintű tagságnál, és én azt gondolom, hogy, és azért is csináltam így, mert mint mondtam, ez mind összefügg, és nem lehet külön-külön venni, és nem lehet elvonatkoztatni attól, hogy hogyan működik a mindenség, és én ilyen komplexen adom át ezeket az olvasásokat is, meg azokat is, amit így korrepetálásra fölajánlok mindenféle téren, minden energiaolvasás, minden más területen, amit én tudok, azt szívesen átadom, és hogy hogyan lehet-e hasznosítani azokat a dolgokat, ismereteket, amit már máshol tanultatok, de nincsen hatása, és én abban igyekszem segíteni, úgyhogy lehet keresni. Ez ügyben bátran mindenkinek köszönöm, hogy itt vagytok, és mindenkinek minden jót kívánok a következőkre is, és köszönöm azt is, hogy támogatjátok a csatornámat ezzel is, hogy itt vagytok. Sziasztok!